No srácok, sziasztok, szevasztok! Most már eléggé megismertem a Robloxot. Láthattátok. És most ki fogom próbálni az Egg Huntot 2024-ben. Na szóval, to finish, bla bla bla, click to play, és az ott mi? Én még soha nem játszottam ezzel, de fogom elmondom. Easy, hard, medium, extreme. Én az easy-t választom. Waiting. És elkezdődött. Ja igen, és meg kell egy tojás. Oké, ez érdekes. Utána valamit még. Itt a több játékmódban is van tojás, de... És vannak is fokozatok, és akkor így... Szóval, hogyha... van a hard, akkor az egy több tojás. Az lehet? Olyan medencében nincs. Jó, itt épületek is vannak, ugye? Hol vannak? Itt bent esetleg? Nem. Oké. Csak én gyűjthetem? Ez több játékos mód? Halló, emberek? Lehet a kocsit is? Nem hiszem. Akkor hol lehet? Én most megyek egy kerékpárral. Come on. Hát ez te nem vagy valami gyors. Gyerünk, ajde. Tudok horvátul is, hát. Ciao, ja sam speedrun. Na. Nézem el. Elég könnyű volt az eleje. Nem lehet boostolni, nem. Hol vannak még? Még kell még 2 darab. Ez nem az, ez buszállomás. Schoolba, hát megnézhetjük. Nincs. Pum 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 pum. Ez tanári... Mi? Vagy igazgató... Padlás... Mi ez? Clean toilets. Jó? A cinema... Mi ez? Színházterem, ugye? Osztályterem... 1+1... Terem, kis tesi. Kezd el ledobni. Na jó, itt a suliban nem találtam semmit. Mentem egy költös suliba. Ez micsoda? Lehet kapni. Available in the store at. Lehet kapni. Exclusive virtual item code with every toy. De menő, nekem ilyen kell. Na, már régóta nem találok húsvéti tojást. Hi. Jó, hogy itt van bent egy. Ezt a vakot. Nézd már meg milyen vak vagyok. Amelyik csak egy kell. Hát normált. Itt volt egész végig ez a zöld tojás. Hát. Ezt én nem hiszem. Mert nem megyünk el. Mert elvisz a világ végére, aztán tudom.
Hunt. Ja, nagyon elrejtik. Mi az a nagy tojásod fönn? Nézzük már meg. Ez a The Hunt. Láthatjátok ott a tojásokat. 5 percem annyi a videót. Ennek kell a létre. Nem is. Ladder. Puk. Ez eddig nem volt itt. Értem, hogy mikor kezdtem a játékot, de én ezt hogy nem láttam. Mindjárt csak megnézem, mi van itt. Ez micsoda? Ja, ez ilyen egy kis helikopter. De komoly, egy kis tojásos. Mit van a száj mindig dinónak. Na mindegy. Talán... Jó, hogy lehet ezeket megszerezni. Jó, akkor gyerünk. 3. 25. 25. Darab tojás. Mázás őket nem találom. Na jól van. Várjál. Hol? Itt talán látom. Jaj, ne kopiráltuk. Most több helyen van. Nem itt a spawn hely mellett. Itt lent. Metro. Downtown. Hát, én nem találnák. Már most megnézem, hogy milyen a médium. Ez így milyen? Ja, hogyha nincs meg, akkor annyi. Aha! Akkor nem lehet váltani. Most már házában is vannak, vagy mit kell csinálni? Ilyenkor, amikor hát... Hol van? Én keresném a tojásokat szívesen. Csak én azt jutom az eszembe, hogy hol van. Itt mindig szokott. Levegőbe. Oké. Ja. Ez hard. Levegőbe is lehetnek. Paink. 1. Csináljátok a hörtöt. Ezt. Ugorjatok rá. Bug. Nagyon bug. Még egy kicsit. Ilyenkor nem mozogjatok, akkor elméd. És... Miért nem akar nagyon földobni? Ugyan. És I believe I can fly. És most már itt valami kis vizetelem is magam. Na szép, így kell visszamenni. Majd visszanézem a felvételt, hogy itt volt még az a tojás, mikor megkezdtem. Ezt mikor rányomtam. Itt volt, mert akkor én... Koichua? Na, az az arab. Jó. Szuper. Bent a kőból van. Hát? Nem. Hújt. Aha. Most kiteltem. Nézzem, mi az a medium. Medium mód. Akkor 15-öt. Jó, és az extrém, azt gondolom 30-at kell megtalálni. 35? Gondoltam is. Érdekes ez az Egghand, úgyhogy... Ja. És tudjuk, hogy...
egy lenzet. Nem ezt. Ez már jó. Tudjuk, hogy közeleg a húsvét, de attól még fel vagyunk hype-olva, mindig hogy készülődik a húsvétről, a barkák, és a tojás... Fúj. A tojásfestés, meg ilyenek. Úgyhogy én nem menni fogok a húsvétnek. Előtte valamit csináljátok, vagy gyógynatok, meg nem tudom. Én, hogyha meg se gyújnak a templomban, akkor... Akkor is békés vagyok, úgyhogy én még ilyen gyerek videóst szeretnék maradni. Na majd, hogyha leszek majd. Hát, megmondjam hány éves leszek. Komolyan? Csak hogyha megnyomtad a lájkot és a szabot. Itt látod már fölöttem. Nyomj egy lájkot és szabot. Köszi. Most leszek 11 éves. Igen, nem 8 éves kis noki gyerek vagyok, hanem hát 11 éves. Kb. 14 éves leszek. 2024-ben. És 2025. Jövő évben 12. 2026-ban 13. Így fogom darálni a videókat. Most lehet húsvétkor több videó jön, úgyhogy múltkor is volt húsvéti videó, természetesen, úgyhogy és volt húsvéti videó, és császtok. Ebben zárnám már ez a kis buzi kelget, de azért még sziasztok, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, szerintem. És még mikor húsvét lesz a fiúknak a nagyon nagy szerencsét a locsoláshoz, és a lányoknak a piros tojáshoz, a osztogatáshoz. És minden jót, legyen szép a húsvétotok. Húsvétkor is jönni fog egy videó, úgynegy Roblox, szerintem fun videó, mert megtanulnak majd indexképet is csinálni. Úgyhogy szevasztok! Szevasztok mégis! Nos srácok, visszanéztem a felvételt, és ott volt az a piros tojás. És szóval vak vagyok tényleg. Hogy nem láttam azt a szememben? Lehet, hogy fehérnek láttam, de később már szerencsére észrevettem, és megtaláltam. Nem tudom, hogy nem láthattam azt. Hát köszönöm. Szavasz.